Sziasztok! Unboxing videó. Rendeltem egy slide-készletet, vagy hát rendeltünk, és most azt fogom kicsomagolni. Lássunk is hozzá. Na most kicsomagoltam, és lássuk mi van. Ez még menő. Van hozzá 8 paci, egy ilyen építmény, meg egy akadálypálya. Elsőnek az akadálypályát mutatom be. Így néz ki. Bocsánat. Rakom. Itt vannak az akadálytartó rudak. Meg itt. Ja, meg ide rakták be a ládákat is. Amúgy. Hát ugye erre lehet rárakni, de majd ezt a videó végén mutatom meg. És itt van egy ilyen tégla a kőfalhoz. Itt egy, szerintem ez szalmabála akar lenni. Ez szénabála. És stb. Bocsánat, most így kiszekuszani kipakoltam őket, bocsánat, nem tudok beszélni. Igen, és majd fel is állítom őket a videó végén. Amint még kiraktam most, vagy hát amint most vettem ki a dobozból, az egy ilyen lómosószerűség, úgy látom, ami mellett még volt egy ilyen seprű, és ez a lómosó feltehetően nem slide, de szerintem aranyos. Bocsánat. Szóval igen, ez van egy ilyen kis vödör, meg van hozzá egy ilyen érdekes nagyobb seprű, és igen, ez van. És most jöjjenek a legjobbak a lovak. Kezdjük egy cuki kis lejpacival, kis csikónal, szerintem nagyon cuki, és egészen jó állapotban van. Aztán a második, egy ilyen slejtló, ez már megvan, de nem baj. Szerintem ő is nagyon cuki, ő egy ilyen robosztus ló, aki éppen galoppozik, vagy nem tudom. És ő is megvan, ő éppen vazigüget, ő nagyon cuki, ilyen kis, ilyen, nem is tudom megmondani, ilyen kis ártatlan szemei vannak. Ez itt egy slejtló, amint ez is az. Van rajta egy ilyen nyereg, ami hát egy kicsit érdekes, olyan nem valami instabil, de hát nem baj. Ő nagyon cuki paci, ilyen barnás. Nem tudom, hogy olyan tényleg jól látszik-e a videón. És ő egy ilyen egészen különleges rejtló, hiszen itt a hátán ilyen kiemelkedő a szőr. És igen, nem tudok többet mondani. Ő feltehetően egy modzsoló, sőt az is, mert Schleiknek hát nem ilyen fényes maga a szőre, szóval az is fényes, csak hát annak kicsit jobban kidolgozott, mint ennek, de nem baj. És itt van még egy ló, akinek ugyanolyan így ilyen instabil nyerge van. Ez is egy modzsoló. Hát, amúgy cukik ezek is. Csak kicsit másak. És az utolsó, szerintem nekem ő teljesen a favorit. Mert ő ilyen kis nagyon cuki kis aranyos szemei vannak. Farka is ilyen tök szép. Bocsánat, megpróbálok ráfókuszálni, igen. Ilyen kis masni van bennem. És a sörényében is ilyen rózsaszín kis gumik vannak. Itt is egy ilyen kis rózsaszín gumi, és szerintem nagyon aranyos. Talán ő a kedvencem. Szóval ez volt a mai unboxing, és remélem tetszett. Ha tetszett, iratkozz fel. A következő sorban majd talán csinálok egy ilyen videót, ahogy a lovak használják. Itt van még egyszer megmutogatom.
Sziasztok!